A kisautó és Dombi Maci. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kis piros autó. Csoda kis járgány volt, tülkölni is tudott, persze, csak ha ő maga is akarta. Éjszakánként, míg kisgazdája aludt, általában felfedező útra indult a játékos polcról. Előfordult, hogy a kisfiú, akit Petinek hívtak, lefekvés előtt még játszott egy kicsit az autóval, és elfelejtette a helyére tenni. A kisautó ilyenkor volt a legboldogabb. Ahogy mindenki elaludt, óvatosan megmozgatta a kerekeit, és szép csendben gurulni kezdett. Oda gurult a játékos polchoz, és szemügyre vette a kínálatot. Barátot keresve az éjszakai portjához. A legalsó polcon lakott Dombi Mackó. Kis barna plüsmaci volt Dombi, nyakában csokonyakkendő, a lábain kis szőrös mamuszok. Dombi nagyon szeretett játszani. Kis autó egyenesen odagorult hozzá. Szia, Dombi komám! Megmutathatom neked, milyen élesen tudom bevenni azt a kanyart a fotellábánál. Tegnap tanultam. Peti mutatta meg, hogy kell. Igaz, egy kicsit megütöttem a bal szememet, de már nem fáj. Szervusz, kis autó! Mutasd meg! Csak vigyázz, nehogy zajtsak, mert a múltkor is majdnem lebuktunk. Tudom, és képzeld, a Kejfej Jancsi be akart köpni Petinek, de ő szerencsére nem hallotta, mit mondott neki. A múltkor engem is be akart köpni, de bokárugtam, így elhallgatott. Hát én mit csináltok? Lépett oda szakadt fülű, aki fizimiskáját tekintve egy fehér kutya volt. Megmutatom Dombinak a nagyon éles kanyart. Én is megnézhetem? Kérdezte a kutya. Persze, válaszolt Dombi. Csak csendben legyünk, mert felébred az a ronda Kejfej Jancsi. Ne féljetek, majd én jól beleharapok, ha továbbra is árulkodni próbál. Na figyeljetek, mondta a kis autó. És eliramodott. Rendületet vett, aztán gyönyörű, éles kanyart csinált a fotellábánál. A két barát csendben megtapsolta. Amikor visszakanyarodott hozzájuk, akkor ért oda kék autó, aki egy kicsit nagyobb volt kis autónál, és szép kék villogó is volt a tetején, így jelezve, hogy ő bizony különlegesebb a többinél, hiszen rendőrautó. Neki még az ajtaját is ki lehetett nyitni, sőt, bele is lehetett ülni. Éppen méltatni akart a kis autó teljesítményét, amikor az egyik fejebb lévő polcról közébük pottyant vakegérkel. Őt azért nevezték így, mert sajnos egy véletlen baleset következtében mindkét szemét leszették, így egérke semmit sem látott. Szerencsére kitűnő szaglásának köszönhetően mégis remekül tájékozódott, és a sötétben úgysem vette volna különösebben használt a látásnak. Te vagy az rendőrautó? Kérdezte vakegérke, és megszivatolta a kék autót. És itt van Dombi is? Megszakadt fülű és kis autó? Azonosította be a teljes társaságot. De üdvözlök nektek! Lelkesedett tovább. Rendőrautó, emlékszel, hogy a múltkor megígérted, hogy elviszel kocsikázni? Persze, egérke, válaszolt a rendőrautó, és megvillantott a villogóján. De előbb szeretném kis autót kihívni egy versenyre. Kérlek, hadd menjek veled, ugrált egérke. Velem jöhetsz, én veled együtt is legyőzöm kis autót, hetvenkedett rendőrautó. Gurulok elébe, válaszolt a kis autó. Melyik pályát választod? A padlón betűkből álló játszószőnyeg volt. Rendőrautó az A betűt jelölte meg startnak, és a K célnak. Mielőtt rajthoz álltak volna, megkérték Dombit, hogy az indításnál segítkezzen. Szakadt fölül pedig,
hogy a célnál intse le a versenyt, és állapítsa meg, ki lesz a győztes. A többi játék is oda sereg lett, ők lettek a nézők. A kis piros játéktejáskanna felajánlotta magát kupának, nyerte számára. Nagy verseny volt, majdnem végig egymás mellett haladtak, ám végül a kis piros autó győzött. Igaz, hogy csak pár milliméterrel. Rendőrautós porcelőn elismerte a győzelmet, mert Váltik bizonygatta a körülötte állóknak, hogy csak egérke súlya miatt maradt le. Ez azonban cseppet sem számított. Kis autó boldogan szenderült álomba, hiszen megnyerte a verseny, és pár pillanatra övé lett a piros tejáskanna kupa, és a többiek mind őt ünnepelték. Még az undok kejfejancsi is örült a győzelmének, és megígérte, hogy többi nem árulkodik. A legboldogabb azonban akkor volt, amikor Peti reggel felébredt, lemászott az ágyról, és első útja kis autóhoz vezetett. Kezébe vette, és életében először azt mondta: autó! És megpuszítja.